Próbáld meg ütögetve az oldalát, mindet az egészet bele tenni. Köszönjük szépen, Ági néni! Úgy bátran, ilyenkor egy kicsit meglazítjuk. Valamit ki kell neki érni. És csak ez a barna cukor, meg a liszt lesz. Na, próbáld meg így, papa. Menni fog. És még hogy a sütőkor is van benne, nyilván mind menjen bele, az üveget tegyük le oda a oldalra, és Andikát megkérjük, hogy először, hogy a liszt ne szálljon össze-vissza, meghavarod egy kicsit, és utána elkezded verni a hazaróval. Jó, és most elkezded szép lassan verni. Itt pedig a kezemben mi van? Ez a vaj, a margarin, amit megolvaszik mind a mikróba, és mikor már Andika elkeverte egyenlővé a masszát, akkor szép lassan, adagonként beledolgozzuk a zsíradékot, a margarin. Az oldaláról is megkeverjük. És Kata, megkérlek, hogy gyere ide és segítsél Andikának. Ide, egész, nem kell most a halál, és majd ha Andika szól, akkor vigyázz, mert az meleg szalvétával együtt fog meg. És akkor Andika szól, hogy lehet bele, akkor nem az egészet egyszerre, csak adagonként önts bele. Szépen öntsd bele a tálba, adagonként. Úgy. És Andika veri, hát azért többet is lehetett volna egy kicsit. Ne félj, nem történik semmi, Andika pedig veri, folyamatosan keveri. Lehet nagyobb fokozaton is most már. Engedd Zolit is oda kicsit közelebb. Ő lesz a zsűri. Megjön a főkóstolónk. Andi is jöjjön oda közelebb. Szívjuk ezt a másik végére, majd az alapanyagoknak a következőnek benne van. Jó, még Andika veri, addig megkérjük Andit, hogy állítsa és csak így besorgatja. Még ebbe is kevés van. És így biztos nem fog lesz. Add át Katának, kérlek? Nézzük meg Katát. Ügyesen mindegyiket tölts meg, és nagyon jó lesz. Na Szilvike, szeretnél te is tölteni? Akkor gyere ide, és akkor átkezed. És te is tölteni. Andi mellé gyere már el. Laposan. Na. De. Akkor meg lehet kóstolni? Meg. Nyami, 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 nyami.